Ha Brawl Starsba több mint 45 000 kupád van, akkor mindenképpen maradj a videó végéig. Na de akkor sziasztok, az én nevem Power Patrik, ez most itt a gaming csatornám, a Power PZ Gaming, és ma egy kicsit nagyobb bejelentésre érkeztem, mint szoktam. Tavaly áprilisban még úgymond ismeretlenül, tehát YouTube csatorna nélkül megalapítottam a saját Brawl Stars klubomat, ami azóta már 1,4 millió kupánál tart, egyszer már a 1,5 millió kupa is megvolt benne, és 45 000 kupától lehet belépni. Úgyhogy, ha szeretnéd támogatni a Brawl Stars klubomat, amit eddig tavaly április óta építek, de most már szeretném egy kicsit nagyobb szintre emelni, és emiatt kell a ti, azaz a nézőim és feliratkozóim támogatása. Szóval, hogyha van minimum 45 000, de inkább legyen 50 000 kupád Brawl Starsba, akkor mindjárt mutatom, hogy melyik klubba kell csatlakoznod. Na szóval itt is lenne az én kis klubom, az Ascension, ami egyébként már nem olyan kicsi, egyébként ez azt jelenti, ez az Ascension szó, hogy felemelkedés, és hát mint láthatjátok, 45 000 kupától lehet bejönni, invite only, tehát el kell fogadnom, hogyha beszeretnétek joinolni, szóval ja, gyertek bátran, hogyha tele van a klub, akkor is próbáljatok meg bejönni, mivel hogyha valakinél nagyobb kupások vagytok, akkor mindig a legalsó kiskupásat fogom kirúgni. Szóval ja, köszönöm a figyelmet, és sziasztok!